A gazdaság és a piacok egyre gyorsabban változnak, a gazdaság átalakulóban van. Az emberek bizonytalanok, a biztonság, az elismerés és a jólét fogyóban van, a munkaerőpiac problémás, a nyugdíj sem biztos. Egy új üzleti trend a következő 10 év folyamán több millió európai számára teremt jólétet és biztonságot. Az e-commerce és a direct marketing összefonódása új, milliárdos méretű koncernek kialakulásához vezet. A magyarázat, a termékek drága közvetítő kereskedelem nélkül a gyártótól közvetlenül a vásárlóhoz kerülnek, így mindkét fél számára előnyös helyzet adódik. Tanácsadók hálózatával kombinálva, akik weboldalaikat reklámozzák és közvetlen kapcsolatot teremtenek a vásárlókkal, új üzleti koncepció alakul ki, ez az e-networking. Burke Hedges első számú vállalati tanácsadó, akinek könyveiből az Amerikai Egyesült Államokban 10 millió példányt adtak el, az e-networkingot világszerte legnagyobb üzleti trendnek nevezi. Az ilyen cégek növekedése a leggyorsabb, 7-10 év alatt érik el az első milliárdot, 30-40 év helyett. Most tökéletes az időzítés. A következő években kialakul a teljes egészében hálósított társadalom. Jelenleg az európai háztartások mintegy 60%-a rendelkezik internet hozzáféréssel. 2010-ben várhatóan ez az arány 90% fölött lesz. Egyre újabb gyors adat- és kereskedelmi utak keletkeznek, amelyekből ön is hasznot húzhat. Több milliárdos forgalom, több százezer új egzisztencia. Előnyök a cégek és a vásárlók számára. A lehető legjobb minőség mellett a kereskedelemben szokásos árhoz képest akár 50%-os megtakarítás is elérhető. Előnyök a partnerek számára. Biztos megélhetésük van áruraktár nélkül, a hagyományos beruházások és költségek nélkül, és szabad időbeosztással dolgozhatnak. A piac szédületesen gyors növekedésének köszönhetően bárki havi néhány száz eurótól több tízezer euróig terjedő azonnali passzív jövedelemre tehet szert. Európában az e-networking éllovasa a berlini székhelyű Wellstar International. A Wellstar volt Európában az első olyan vállalkozás, amely professzionálisan kombinálta az e-networking űzését a leggyorsabban szélesedő európai termékpiaccal, hiszen a New Fitness és a New Wellness az első 30 hónap alatt eladott több millió itallal az európai piac meghatározó szereplőinek egyike. A szakmai sajtóból lelkes hangok Európa legsikeresebb induló cégének nevezik a Wellstar vállalkozást. A Mindgeld, a Pénzem magazin a címoldalon hozta le a sikertörténetet. Burke Hedges, a nemzetközi sikertréner és milliós példányszámban megjelentetett könyvszerző, Álomüzlet az interneten című könyvével a Wellstar céget jövőbe mutatóként ismeri el az európai trendpiac új vállalkozási standardja számára. A Wellstar partnerei hasznosítják a professzionális siker- és támogatási rendszert. Erre példa a teljesen automatikus webáruház és webiroda rendszere. A Wellstar vásárlói a termékeket közvetlenül rendelik meg a partnerüzleteken keresztül a Wellstar cégnél, nincs inkasszó, nincsenek kiadások, nincs járulékos munka. A Wellstar partnerei csapatokat professzionális internetes tobozásra szerzik, és így gondoskodnak betanításukról is. Online bemutatóik és szervezési eszközeik a nap 24 órájában, a hét minden napján, az év 365 napján rendelkezésre állnak. Edzés a sikerre, a díjazási terv minden fokozatán. A legjobb sikerstratégiák oktatása, egyszerű út a sikerhez. És ami a legjobb, az üzleti felszerelés és az edzés minden partner számára ingyenes. A Wellstar International vásárlói potenciálját új terméksorokkal és új országokkal bővíti azzal a célkitűzéssel, hogy 10 millió vásárlóval rendelkezve vezessen az európai piacon. 2007 stratégiai mérföldkő lesz ezen az úton. A Wellstar szenzációs elektronikus kereskedelmi újítást készít elő, amely teljes egészében forradalmasítja a hagyományos piacot. Bármennyi előnyt is kínál az internet, a fogyasztók többsége számára manapság még áttekinthetetlennek, bizonytalannak tűnik. Készüljön fel ön is a Wellstarra! Képzeljen el egy portált a wellness ágazat legjobb minőségű termékeivel. Legyen az Wellness Entertainment, egyébként jelenleg a legnagyobb forgalmat lebonyolító piac a világhálón, vagy Wellness Hardware, vagy Wellness utazások, Wellness haj, arc vagy testápoló rendszerek, vagy Wellness vitál italok. Az innovációs előny, a termékek professzionális livestream bemutatása a nap 24 órájában. A legkorszerűbb, legbiztonságosabb fizetési rendszerek kezdettől fogva bizalmat keltenek. Kényelmes házhoz szállítás. A Wellstar lesz a jövő első wellness online portálja hozzácsatolt tévéadóval, ami a Wellstar TV. Ön csapatával és vásárlóival néhány hónapon belül automatikusan részese lesz majd ennek az erőteljes otthonról vásárlási forradalomnak, és profitál az összes forgalomból. A
A kereskedelem jövőjének a Webstar új definíciót ad. Több százezer új egzisztenciát alapoz meg, vásárlók millióihoz szól. Hányan lesznek közülük az ön csapatában? Néhány év alatt anyagilag független Webstar Vision 2010, az ön jövője most kezdődik. Üzleti felszerelés, webüzlet és webiroda, professzionális oktatási rendszer. Most ingyen az ön új Start Business Touch csomagjában. Megérinti a holnapot.